Megbarátkozott veled. Hát az nem baj, csak játszanak. Amikor nekem ide, hogy leülök itt kicsit délután, és akkor berúgjál, betolja a labdát. Akkor addig... Láttad, hogy jöttünk? Anyád, nézd, hogy mennyiben. Miért mindig az anyját? Apja nincs ennek? Na, ez nagy haver lesz. Tudja már, mondom, hogy hozzad a kacsát, akkor a kacsát, akkor a kis labdát, meg van neked egy négy labdája. Hogy felhúzta végén benne. Ez brékes kutya? Ez Labrador a déd nagyanyja, ami nekünk volt a Betty. Fölfele futtatom, hogy fáradjak. Zoliéknak.